Köszöntöm a kedves hallgatókat, Fekete Ritát hallják, ez pedig itt a Világóra, a Hit Rádió azon műsorra, ahol három témát dolgozunk föl szakértő vendégeinkkel. Első témánknak vendége Csat Magdolna, közgazdász egyetemi tanár. Arról kérdeztem, hogy hogyan hatnak a magyar gazdaságra azok a kínai beruházások, amelyeket a kínai elnök látogatásakor, illetve utána jelentett be a magyar kormány. Matura Tamással is a kínai elnök látogatásáról fogunk beszélni, ő Kína szakértő, Kína kutató, és vele pedig arról beszéltem, hogy milyen is volt ez a látogatás és ez a körút Franciaország, Szerbia és Magyarország szempontjából. A végén pedig Csepeli Réka lesz a vendégem, az NKE-nek a munkatársa, ő francia szakértő, és a francia-kínai kapcsolatokat vesszük górcső alá kicsit tüzetesebben, mind a gazdaságra, mind a nukleáris helyzetre való tekintettel, és az ország viszonyait is áttekintjük történelmi távlatokban is. Maradjanak velünk! Nagy tisztelettel köszöntöm a vonal túlsó végén Csat Magdolnát, közgazdászt, egyetemi tanárt, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Az első kérdésem, hiszen több témával is szeretnék majd foglalkozni, az az infláció növekedése volna, ugyanis azt lehet látni az adatokban, hogy viszonylag hosszú idő után, tehát körülbelül egy év után újra elkezdett az infláció növekedni, és most sokan találgatják azt, hogy ebből trend lesz, vagy ez egy egyszeri megmozdulása ennek az adatnak. Ön hogyan látja ezt, mennyire jelentős? Nem nagy az érték, ugye 3,6 volt a növekedés márciusban, áprilisban pedig 3,7%-os növekedés éves szinten, ami azért nem egy jelentős érték. Inkább, ha azt nézzük meg, hogy hol jelentkezik a növekedés, tehát mi az, ami emelte, arra érdemes felfigyelni, és ismét az egyes élelmiszer termékeknél volt jelentős áremelkedés, illetve a szolgáltatások területén. És ezek azért a későbbiekben még hatással lesznek az árszintre. Mondok ilyen adatot például, hogy a telekommunikációs szolgáltatásoknál 15% körüli volt az emelkedés, ez nagyon magas érték, és gondoljuk csak el, hogy a vállalatok is természetesen használják a telekommunikáció szolgáltatásait, internet, telefon és így tovább, tehát ez beépül a költségszerkezetükben, nem csak a magánembereknek okoz ez gondot, de ugye emelkedett a gyógyszerek ára, az egészségügyi fizető szolgáltatásoknak az ára jelentősen emelkedett, tehát de az ilyen, hogy fodrász, kozmetikus és így tovább. Tehát a szolgáltatási szektor úgy néz ki, hogy elindult az árnövekedés felé. Az élelmiszereknél nem tudjuk még, hogy mi lesz a továbbiakban, ez nagyon függ az energiaáraktól, de ott is számít egyébként az infokommunikációs költségek növekedése. Tehát az elemzők bizonytalanok azt mondják, hogy talán ilyen óriási nagy ugrás nem lesz, de az nagyon valószínű, hogy a csökkenés felé nem fog elindulni újra az infláció, inkább ez az alacsony szintű, de növelés az, ami várható, és ugye ez éves szinten azt jelenti, hogy hát azért magasabb lesz valószínűleg, mint amit a kormány látni szeretett volna. Az élelmiszerinflációnál maradva még egy kicsit, hiszen ez mindannyiunkat érint, milyen okai lehetnek annak, hogy így nőnek az élelmiszerárak? És azért kérdezem, mert ugye itt már évek óta probléma ez, és voltak árstoppok bevezetve, voltak ezekre a kiskereskedelmi láncokra különadók kivetve, hogy az extra profitjukat úgymond valahogy visszafolyassák azért mégiscsak egy részét az államhoz. Tehát, hogy hol van itt a hiba ebben a rendszerben, ami miatt ezt folyamatosan úgy tűnik, hogy problémát okoz itt az elmúlt években? Én nem vagyok az állami beavatkozás ellen mindenképpen és feltétlenül, de amikor túl sokszor avatkozik be az állam, amikor túl sokszor váratlanul, kiszámíthatatlanul belenyúl a piac működésébe, az általában hosszabb távon problémákat okoz, tehát visszaüt. Tehát lehet, hogy egy időszakban úgy tűnik, mintha csökkennének az árak, de aztán lesz egy visszahatás. Egyébként mindannyian tudjuk, elemzők, hogy a ársapka az valójában nem működött, hiszen néhány terméknél rögzített árak kerültek bevezetésre, de természetesen a többi árnál, ahol nem, ott meg lehetett emelni az árakat.
Tehát jobb az, hogyha azért a piac jól működik, és versenyeznek a cégek egymással a vevőkért, és az alakítja a piaci árakat. Na most az a helyzet, hogy Magyarország azért a bizonytalanságok kellős közepében üldögél. Nagyon sok minden miatt, nem csak a háború miatt, hanem a gazdaság politikának a sajnos egyre inkább kiszámíthatatlan működése miatt is, és ez a cégeknek a viselkedésére lehet olyan hatással, hogy hát kicsikét most próbálom majd a profitomat növelni, ugye az árnövelése, mert mit tudom én, mi lesz egy hónap múlva, hogy milyen beavatkozás lesz. Tehát azért mondom ezt, hogy ilyen ellenhatása van annak, amikor nem tudja az üzleti szektor, hogy mi várható a kormányzattól. De hát, hogy amiket említettem az előbb, azok a szolgáltatási árak, az mindenhol megjelennek az élelmiszer termelésnél is, és természetesen a különböző alapanyagok, részegységek, attól függ, hogy miről beszélünk, mire van szükség, nek a költségnövekedés, áremelkedés az hat az élelmiszeripari árakra is. Hát például most, ami nagyon érdekes, hogy ezzel mi fog történni, ugye a csomagolóanyagok. Ugye a csomagolóanyagoknál amiatt, hogy vissza lehessen őket váltani, mert az embereket ösztönözzék arra, hogy vigyék vissza, ugye bizonyos beépített költségek jelennek meg, és ugye ezeket elvileg az emberek visszakapják majd, hogyha visszaviszik a palackokat, meg a üvegeket a boltokba. Na de ez költségként megjelenik a cégeknél, és sok minden más is megjelenik, ami például ugye az úgynevezett zöldítés kapcsán most a hulladék visszaváltásnak a megoldásainál jelentkeznek többletköltségek, és ezek mind minden árat azért inkább a fölfelé mozdulás irányába visznek. Tehát egyrészt a költségnövekedés, másrészt a bizonytalanság szerintem az, ami mindenhol megjelenik az áremelkedésben, az élelmiszernél is, szolgáltatásoknál is. És hát még az is, hogy a piac az tulajdonképpen annyira nem barátságos a magyar termékekkel szemben, hiszen az Európai Unió felé Magyarország sokat exportál, hát a többségét a magyar termékeknek az Európai Unió piacaira viszik a cégek, élelmiszeriparnál is ez jellemző, és ugye ott azért óriási verseny van. Ugye megjelentek az ukrán termékek, amelyek lenyomják az árakat, ebből kifolyólag itthon kell megszerezni a többletet. Szóval ez az óriási bizonytalanság, kaotikus állapotok, ezek sajnos arra vezetnek mindig, hogy az infláció megugrik minden területen. Na de itt az inflációnál úgy tűnik, hogy vannak nagyobb problémák is, ugyanis az ipari termeléssel kapcsolatban egy sokkal negatívabb számlát ott napvilágot, vagy nem tudom, ezt gazdasági szinten lehet, hogy a negatív kifejezés nem is jó, hanem romló adatok jelentek meg. Ez miért van, és mi a szintje ennek az adatnak? És azért is hagyom önre az adatokkal kapcsolatos információadást, mert sokkal pontosabb számai lehetnek. Ha az ipari teljesítményről beszélünk, akkor először azt kell megállapítani, hogy 2023 óta, tehát az elmúlt év óta, egyetlen egy hónap kivételével, ez a 24 február hónap, az ipari teljesítmény Magyarországon folyamatosan negatív szinten volt. Magyarul éves összehasonlításban az adott hónapnak az eredménye mindig kisebb volt, mint ugyanannak a hónapnak az eredménye egy évvel korábban. Na most ennek sok oka van, az egyik az a magyar gazdasági szerkezet, hogy Magyarország jelentős mértékben függ egyetlen egy ágazattól, ez a járműgyártás, és a járműgyártás esetén pedig elsősorban a német járműgyártóktól, amelyek valójában nagyon nagy bajban vannak az Európai Unióban, nem nagyon gyorsan innoválnak, lemaradnak a nemzetközi versenyben, nehezebben tudnak bizonyos piacokra bemenni, mert különböző nyilvános meg nem nyilvános piacvédelmi szabályokat vezetnek be egyes országok, például az Egyesült Államok is. Tehát bajban vannak a járműgyártók, meg egy halom
egy halon termék a raktárakban felhalmozódott, amely termékeket nem tudtak eladni, miközben ugye kiépített kapacitások vannak, és ebből az következik, hogy hogy a járműipar, amelyik Magyarországon nagyon nagy szerepe a gazdaságnak, az visszatartja az iparnak a teljesítményét. Egyébként a legutóbbi adat, amelyre ön hivatkozott, az úgy néz ki, hogy márciusban volt egy 2,8%-os csökkenés, és a statisztikai hivatal úgy fogalmazott, hogy a feldolgozó ipar, amelynek ugye része a járműipar, valamennyi ágazatában csökkent a termelési volumen, és a legnagyobb súlyú ágazat a járműipar az, ahol a legnagyobb volt a visszaesés. Tehát ez rántotta magával a magyar ipart. Persze, hát vannak olyan ágazatok, amelyek azért nem teljesítettek olyan rosszul, ilyen volt például az élelmiszeripar, azért az valamennyire inkább a pozitív oldalon volt. De ez ugye azt érzékelteti, hogy a magyar gazdasági szerkezet nagyon kitett annak, hogy mi történik a német gazdaságban. Annyira hozzá van kötve a járműgyártáson keresztül. Tehát nem is tudunk mit kezdeni, egy dolgot lehetne természetesen, hogy a szerkezetet kellene egy kicsit színesíteni, és válság állóbbá tenni, csak hát az sajnos nem egy hónapnak a dolga, azon stratégiai szinten kellene gondolkodni, és akkor csökkenne ennek az egy darab ágazatnak a domináló szerepe, de ráadásul ez azért is gond, hogy a járműgyártásban ennyire nagyok a válságjelek, hogy nagyon sok beszállítója is van a járműgyártóknak Magyarországon, és ugye azok a cégek, amelyek beszállítók, ezek között vannak magyar kisvállalatok is, hát ezek is bajban vannak, ha csak a járműgyártó cégeknek szállítanak be, és nincs saját exportjuk, saját egyéb piacuk is, mint azok a cégek, amelyeknek beszállítanak. Tehát az ipari teljesítmény az sajnos elég rosszul muzsikál mostanában, és ugye most úgy néz ki, hogy ezt szeretné kompenzálni a keleti kapcsolatokkal a kormány, de mi nem szeretnénk még ebbe a témába belevágni, mert gondolom, még ezzel foglalkozunk, de egy gond van, hogy egyre az is járműgyártás, tehát ez valójában csak még jobban az egyoldalúságot fogja erősíteni. Nagyon szépen köszönöm, hogy tudtunk ezekről a fontos kérdésekről beszélni. Most ennyi időnk volt, de bízom benne, hogy még tudjuk majd ezeket a szálakat egy picit szétszedni és megvilágítani. Csat Magdolna volt a vendégünk, közgazdász, egyetemi tanár. Köszönöm szépen! Mai napon, ezekben a percekben Xi Jinping kínai elnök látogatásával fogunk foglalkozni, nem csak magyarországi tekintetben, de azokat az állomásokat is szeretnénk végigvenni röviden, amelyeket útba ejtett. Nagy tisztelettel köszöntöm a vonal túlsó végén dr. Matura Tamást, a Budapesti Corvinus Egyetem docensét, Kína kutatót. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Kezdjük az elején, ugye ez az európai út mennyire kuriózum, vagy mennyire nagy jelentőségű most kínai szemmel nézve. Ugye volt egy hosszú COVID időszak, akkor mondhatni azt, hogy Kína nagyon elzárkózott a külvilágtól. Látszik, hogy azóta aktívabb külpolitikai területen is, ebbe a sorba illeszthető be ez a látogatás is? Annyiban mindenképpen érdemes felhívni a figyelmet az út jelentőségére, hogy Xi Jinping egy olyan időszakban érkezik Európába, amikor az elmúlt években meglehetősen feszülté vált a két oldalú viszony a kontinens, illetve az európai integráció és a kínai népköztársaság között. Ráadásul ez az első útja Európába 2019 óta, tehát 5 év után érkezett Európába, meglátogatta Franciaországot, Szerbiát és Magyarországot. Francia út különösen érdekes volt abban a szempontból, hogy egyrészt tavaly Emmanuel Macron látogatott Pekingbe, és akkor elhangzott a francia elnök részéről több olyan kijelentés, amely alapján azt is elmondhatjuk, hogy mintha a kínai állásponthoz közelebb állna, mint az Egyesült Államokhoz. Ez az elmúlt években, illetve az elmúlt hónapokban némileg finomodott, de franciaországi látogatás és Xi Jinpingnek mindenképpen célozhatta azt, hogy az európai-kínai kapcsolatokat egyrészt kicsit javítsa, másrészt azt a kínai stratégiát kövesse, hogy az Egyesült Államok és Európa közé
ha nem is éket verjen, de minden esetre némileg lassítsa, vagy akár akadályozza azt, hogy az Európai Unió az Egyesült Államokat követve az eddigieknél sokkal protekcionistább politikát folytasson Kínával szemben. Hogy ennek mekkora sikere volt, ez majd persze a következő hónapokban, vagy akár években dől el, hiszen itt nagyon hosszú távú folyamatokról van szó, de ez lehetett az útnak az egyik fő célja. Ugyanakkor annak is nagy üzenetértéke van szerintem, hogy Franciaország után Xi Jinping Európa két leginkább Kína barátabb országába látogatott el. Ugye Szerbia ugyan az Európai Uniónak nem tagja, de ott az egész társadalom és az ország vezetése is talán a leglelkesebb Kína rajongók, sőt akár Xi Jinping rajongója közé is tartoznak, illetve Magyarország pedig az Európai Unión belül azt mondhatjuk, hogy talán az utolsó kifejezetten és nyíltan Kína barát politikát folytató ország, ezért talán ez valamiféle üzenetértékkel is bír a nyugat számára Kína részéről, hogy Xi Jinping a leginkább baráti országokba látogatott el. Annak van-e üzenete, hogy ugye hát Szerbia még nem az Európai Unió tagja, és ezt a tagságot nem is látjuk előre, hogy egyáltalán be fog-e következni, de Magyarország viszont igen. Tehát lehet Magyarország, mint kis ország, kisebb kelet-közép-európai ország kapu Kína számára? Nem nagyon marad más lehetősége Kínának. Látni kell azt, hogy az elmúlt 6-7 évben Kína és Közép-Európa között a kapcsolatok erősen megromlottak. Ugye volt ez az úgynevezett 16+1 együttműködés, ahol 2011-12 óta 16 kelet-közép-európai ország alakított ki egy szorosnak szánt gazdasági és talán politikai együttműködést is. Azonban ennek a sorozatos kudarcai olyan csalódást okoztak a kelet-közép-európai országokban, ami már 2019 előtt is ennek a kapcsolatoknak a lelassulásához vezettek. Az elrakódó Covid-sok, és végül, de elsősorban egyébként a kínai támogatás Oroszország ukrajnai agressziója irányába gyakorlatilag az összes kelet-közép-európai országot hátra kényszerítette. A balti országok egyenesen elhagyták a 16+1 együttműködést, Csehország visszatért a tradicionálisnak mondható antikommunista és Kína ellenes külpolitikájához. Lengyelország kifejezetten erős diplomáciai gesztusokkal jelezte azt, hogy rendkívül elégedetlen, sőt tulajdonképpen irritált Kína-Oroszországot támogató politikája miatt. Románia a román diplomáciához illő módon, csöndben, de gyakorlatilag szintén beszüntette az együttműködést a 16+1 keretein belül, és a többi kelet-közép-európai ország is lényegében felhagyott azzal, hogy Kínához közeledjen. Ennek a fő oka az, hogy a mi régiónk az, amelyik a leginkább kitett egy esetleges további orosz támadásnak, és értelemszerűen ezek az országok, főleg biztonságpolitikai megfontolásokból elkezdtek visszasorolni a nyugati szövetségi rendbe, közelebb kerülni mind a NATO-hoz, mind pedig az Egyesült Államokhoz. Az a látványos kivétel természetesen itt is Magyarország. Itt ennek az elfordulásnak az okai, azok Amerikában keresendőek? Mert ha Európát nézzük, akkor logikusan talán az érdekei közé tartozhatna az, hogy mindkét nagy hatalommal úgymond jóban legyen. Az Egyesült Államok természetesen örömmel lát minden olyan fejleményt, ahol Kínának a befolyása csökkent bárhol a világban, így Európában is. Ugyanakkor az európai országoknak saját problémái, saját feszültségforrásai sem is bőven vannak Kínával szemben. Ha a kelet-közép-európától kicsit tágítjuk a nézőpontot, és Nyugat-Európát is belevesszük, akkor a leginkább jellemző gazdasági probléma az az, hogy egyoldalúvá váltak a gazdasági kapcsolatok Kína az európai országok között. Itt arra kell elsősorban gondolni, hogy európai vélemények, európai meglátások szerint Kína egy egyenlőtlen, vagy nem fair, vagy akár tisztességtelen gazdaságpolitikát folytat, beleértve elsősorban a külkereskedelmet és a befektetési kapcsolatokat. Magyarán Kína szinte mindenféle akadály nélkül tud Európában befektetni, vagy Európába exportálni, mindeközben egyre több védelmi vonalat húz fel saját gazdaságának protekcionista védelme érdekében, és így az európai országoknak az exportja Kínába megnehezül,
folyamatosan nő, és most már több száz milliárd euróra rúg évente a külkereskedelmi deficitünk Kínával szemben, és az európai nagyvállalatok már sokkal kevésbé tudnak Kínába befektetni. Tehát ez az egyenlőtlenség az, amely a gazdasági alapját adja annak, hogy Európa egészen elkezdve Kínával sokkal kritikusabban szemben állni. És emellett jött be ugye a biztonságpolitikai vagy világpolitikai megfontolások, hiszen nem csak Kelet-Közép-Európa, hanem az egész európai integráció számára rendkívül fontos az, hogy Ukrajna győzedelmeskedjen ebben a honvédő háborúban, és Kínának a egyelőre inkább csak implicit, de mégiscsak erkölcsi és részben anyagi támogatás Oroszország irányába értelemszerűen szembe megy egy Európa biztonságpolitikai érdekeivel. Úgyhogy az Egyesült Államoknak van ebben szerepe, de lényegében mégiscsak a kínai esetben a kínai cselekmények, a kínai külpolitikai lépések azok, amelyek Európa legtöbb országát szembefordították Kínával. Persze a helyzet az nem fekete-fehér, továbbra is számos európai országnak, különösen Németországnak, ezer szállon függő gazdasági kapcsolatai vannak Kínától. Ezt a gazdasági problémákat és biztonságpolitikai problémákat hogyan tudja majd Európa megfelelő módon kiegyensúlyozni a gazdasági érdekekkel szemben? Hát ezt a folyamatot, ezt a fájdalmas folyamatot egyébként most látjuk kibontakozni, még nem látszik a végeredménye. Itt az egyenlőtlen gazdasági kapcsolatok alatt azt értsük, hogy itt Európában a kínai cégek mondjuk jó pozíciókat tudnak maguknak kiharcolni, akár adózás tekintetében, akár körülmények tekintetében, és ugyanezt a nyugati cégek, európai cégek Kínában nem tudják megtenni? Sőt, még ennél alapvető probléma van. Az elmúlt 10 évben nagyjából Kínából óriási mennyiségű tőke áramlott Európába, és ez alatt azt kell érteni, hogy a kínai cégek felvásároltak számtalan olyan európai kis és nagyobb vállalatot, amelyek nagyon fontos technológiával rendelkeztek, ezt a technológiát a kínaiak hazavitték, és több esetben azt látjuk, hogy az európai maradék konkurenciát gyakorlatilag kiírtják azzal, hogy a saját, akár állami szubvenciókkal megtámogatott termelésük, aztán töredék áron visszatér az európai piacra, az európai technológián alapulva, és így tulajdonképpen egy versenyhátrányba kerülnek az európai nagyvállalatok. Az elmúlt évtizedben, másfél évtizedben lényegében így szűnt meg tulajdonképpen az európai napelemgyártás. Most tulajdonképpen ugyanezt a folyamatot látjuk, illetve féljük az elektromos autók terén, ahol láthatóan a kínai autók rendkívül olcsón tudnak Európába érkezni. Mindeközben pedig az európai vállalatok, amelyek már régóta jelen vannak Kínában, hosszú évek óta arra panaszkodnak, hogy a kínai állam próbálja az ő ottani tevékenységüket ilyen-olyan adminisztratív módszerekkel megnehezíteni, akár ellehetetleníteni, illetve továbbra is vannak olyan kínai gazdasági szektorok, ahol a külföldi állam eleve be se fektethet, külföldi vállalatok nem szerezhetnek pozíciókat, és lényegében ez az, amit az Európai Unió egy ilyen kiegyensúlyozatlan játéktérnek nevez, ahol a tája tekint felé lejt. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt. Dr. Matura Tamással beszéltem, a Budapesti Corvinus Egyetem docensével, kínakutatóval. Köszönöm szépen. Nagy tisztelettel köszöntöm vendégünket itt a vonal túlsó oldalán, Csepeli Rékát, az NKE Eötvös József Kutatóközpont Európa Stratégia Kutatóintézet munkatársát. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Köszönöm. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és azzal kapcsolatban szeretném kérdezni, hogy itt a kínai elnök látogatása kapcsán több elemzés született, kína szakértőket kérdeztek arról, hogy Kínában milyen jelentőségűnek számít ez a látogatás, vagy ez az út, ami több országot is érint, köztük ugye Magyarországot is, sőt a kínai elnök meg itt a beszélgetésünk ideje alatt is itt tartózkodik Magyarországon, és ezért talán érdekes lehet az egy kicsit más szemszögből megvilágítani a kérdést, adott esetben, hogy Franciaország szempontjából mit jelentett ez a látogatás, és a francia-kínai viszonyokra való tekintettel milyennek mondhatjuk ezeket a viszonyokat? Igen, hát ez egy ilyen összetett kérdés. Egyrészt francia szempontból hát nyilván annál is inkább jelentősnek titulálták, érzékelték ezt a látogatást, mivel ez volt az első kínai látogatás Európában a Covid időszak óta, ugye 5 éve, 2019 óta, és hát Franciaországgal indult ez az európai
idézőjelben véve körút, ugye a három országot érintő látogatást, kínai látogatást. Nyilvánvalóan a francia elvárások rendkívül fontosak voltak, elsősorban gazdasági szempontból, és itt egyből megemlíteném, hogy itt nem csak a Franciaországra vonatkozó témákról volt szó, hanem egész Európával kapcsolatban. Nyilván nem véletlen, hogy Ursula von der Leyen asszony is részt vett ezeken a tárgyalásokon, illetve május 6-án délután csatlakozott a Emmanuel Macronnal folytatott tárgyalásokhoz. Ugyanakkor Macron április 25-én tartott a Sorbonon egy egész Európa jövőjével kapcsolatos, az európai civilizáció jövőjével kapcsolatos beszédet, amiben a szuverenitást emelte ki, elsősorban gazdasági szempontok mentén, és nyilvánvalóan ez a kettő szorosan összefügg, ugye a politikai naptárban nincsenek véletlenek, és Macron azért igen nyíltan egy európai vezető pozícióra tört. Tehát ő Európa idézőjelben vezetőjeként is, nyilvánvalóan nem hivatalosan képviselte az Európai Uniót ezekben a tárgyalásokban. Hát itt azért ki kell arra térnünk, hogy egyértelmű aránytalanságok vannak számok tekintetében a kínai gazdaság európai jelenléte és a francia export nagysága tekintetében, tehát azért az igen egyértelmű, hogy itt Dávid és Góliát versengéséről van szó. Nyilvánvalóan Franciaország ebben próbált idézőben lavírozni, azzal, hogy milyen mértékben tudja csökkenteni, illetve valamilyen módon reciprocitásra törni ezekben a gazdasági kapcsolatokban a kínai dömpinggel szemben, elsősorban az elektromos autógyártás, illetve a napelemek tekintetében, illetve hát egy európai stratégiai szempont is előtérbe került, ezzel indítja Emmanuel Macron a május 6-án sorra kerülő sajtókonferenciát, közös sajtókonferenciát az ukrán-orosz háborúval kapcsolatban, amiben számítottak, továbbra is számítanak a kínai közvetítésre valamilyen módon, illetve hát legalábbis Kínának a egyfajta semlegességének az elismertetésére ebben a kontextusban. Tehát egyértelműen gazdasági alapokról indul a tárgyalás, illetve egyáltalán a kapcsolatok. Azt is ki kell emelnünk, hogy Kínának az elmúlt években, évtizedben jelentősen megnőtt a gazdasági szerepe, nyilvánvalóan a geopolitikai is ezzel kapcsolatban, és a Covid óta pedig különösebben. Tehát ez aránytalanná teszi a számok tekintetében a két állam kapcsolatát, ugyanakkor mégis fontos annak a kiemelése, hogy milyen módon képes Franciaország, illetve Európa ezt a kínai gazdasági mohóságot valamilyen módon mérsékelni. Tehát ami még menthető, talán így állhatunk hozzá a gazdasági aránytalanságok kezeléséhez. Ugye nagy hangsúlyt szoktak tenni a kínai diplomáciában arra, hogy úgy kommunikáljanak, hogy ez mindenkinek jó, egy közös, most is lehetett látni Xi Jinpingnek a kommunikációjában, hogy arra teszi a hangsúlyt, hogy partnerként próbálja kezelni ezeket az országokat is, legalábbis ezekben a kommunikékben, amik lejöttek, ezt hallják ki az emberek, és kíváncsi lennék a francia tapasztalatokra, akár picit gyakorlatiasabb módon is, hogy ez a fajta aránytalanság hogyan mutatkozott meg, mert olyan panaszokat lehetett hallani, hogy mondjuk francia cégek, vállalatok, amelyek Kínába települtek ilyen-olyan gazdasági szándékokkal, azért sokkal nehezebben tudták a termelésüket, vagy a tevékenységüket végezni, mint adott esetben például Európában lévő kínai cégek. Igen. Tehát először is van egy európai hozzáállás, Ursula von der Leyen, és ugye ebben a vonalban azért Emmanuel Macron is ehhez csatlakozik, ehhez a vonalhoz, tehát egyfajta keménykezű politika, hogy ugyanazokat a szabályokat vezessük be Kínával szemben, mint amiket Kína
a saját országán belül az európai gazdasági érdekekkel szemben bevezetett, illetve ennek a bizonyos dömpingnek, az export dömpingnek a mérsékelésére tett lépések szorgalmazása. Ugyanakkor hát ez egyértelmű, hogy még egyszer visszatérek erre a Dávid és Góliát kapcsolatra. Tehát valóban, ahogy ön is mondja, Kína nagyon kínosan figyel arra, hogy egyenrangú partnerekként kezelje legalábbis a frázisok tekintetében az érintett országokat, viszont hát a számok önmagukért beszélnek, és ezért több francia elemző hangzatos szópufogtatásnak titulálta a közös sajtókonferencián elhangzott beszédeket, arra kitérve, hogy ez végülis Macron elnök részéről egy szánalmas próbálkozás volt az egyenrangú partnerként kezelése, a Kína egyenrangú partnerként kezelésére tett erőfeszítéseket, így titulálta több francia médium is. Tehát mondván, hogy a kínai gazdaság valósággal felemészti francia partnerét, illetve európai partnerét, mint olyat. Tehát itt elhangzottak olyan számok, hogy a 2022-es adatok szerint a kínai import immár a névi 77 milliárd euróra tehető csak Franciaországban, tehát hatalmasat ugrott a pandémia után különösen a kínai import mértéke, tehát többen úgy elemzik, hogy Franciaország egyértelműen nem tudja felvenni a versenyt a kínai árakkal, tehát az erőviszonyok oly mértékben megváltoztak, és még erősebbé váltak, hogy Kína teljes mértékben átvette a vezető szerepet több kulcspozíciójú gazdasági szektorban, tehát ezt kell valamilyen módon mérsékelni, tehát ez tulajdonképpen egy mérsékelő érdeket, vagy egy mérsékelést tűzhet ki csak maga számára Franciaország Kínával szemben. Tehát az áron alul megtermelt és nagy számban piacra dobott termékekkel képtelen Franciaország, illetve az európai vetélytársak felvenni a versenyt. Tehát többen úgy értelmezték, hogy fel kell adni azt az illúziót, miszerint Franciaország versenyképes lenne Kínával szemben. Itt a demográfiai érdekek is előtérbe kerültek, tehát olyan adatok, hogy csak a kínai középosztály 500 millió főre tehető, míg ugye az európai összlakosság alig 450 millió főt tesz ki, tehát itt már ilyen típusú aránytalanságok is megfigyelhetőek. Tehát a mentsük, ami még menthető hozzáállás jön le leginkább a francia kommentárokból. Ugyanakkor azt is megjegyzik, hogy talán pozitív pontként, illetve ebben a kontextusban nyilvánvalóan ez lehet talán az egyetlen pozitív kapaszkodó, hogy Európa lassan ébredezni látszik, és újra iparosítani kezd, illetve relokalizálja bizonyos termékeknek az előállítását. Tehát azt azért általában megállapíthatjuk, gondolom, a többi európai országra tekintettel is, hogy a pandémia rádöbbentette Európát annak túlzott függőségére, és pontosan ezt emeli kiemelni annak a Sorbonnon elhangzott beszédében, hogy egy egységes európai stratégiára van szükség. Tehát ő kifejezetten Európa túléléséről, az európai civilizáció eltűnésének a veszélyéről beszél, és ebben a kontextusban teljesen másképp értelmezendő ez a Kínával folytatott tárgyalás is. Nagyon szépen köszönöm a segítségét. Ennyi fért most ebbe az adásba, de szerintem ebből a beszélgetésből is látszik, hogy mennyire összetett egyébként ez a kérdés és sokrétű. Csepeli Réka volt a vendégünk, az NKE Eötvös József Kutatóközpont Európa Stratégiai Kutatóintézet munkatársa. Köszönöm szépen.